Sziasztok, egy kis meglepetés tesztel készültünk nektek. Elhívtuk vendégségbe a Fast Ride-nak a főszerkesztőjét, Szabó Henriket. Ilyet csúnyát nem mondják. És az Autománia kiváló tesztelőjét, Tóth Zolit. Összeszerveztük egy nagyon ütős kis naked motortesztet. Elhoztuk a Ducatinak a Monster 1100-as Evo-ját, a Hondának a CB1000R-ét és a kategória teremtő Speed Triple 1050-est. Ez a legújabb három motor, amit idén meg lehet venni ebbe a kategóriába. Gyakorlatilag ezzel le is vettük ezt a naked piacot, ami az ilyen rosszalkodós motoroknak a piaca. Szerintetek hogy van ez a... Van még valami a kategóriában, amit érdemes lett volna elhozni? Hát a KTM-nek a Super Duke-ját, az MV Augustát, brutálét. Tesztmotorok nincs. Nincsenek tesztmotorok. Az elérhető tesztmotorok, úgyhogy arra hegyeztük ezt az egész tesztet, hogy van egy kéthengeresünk, van egy háromhengeresünk és van egy négyhengeresünk, és erre próbáltunk választ találni Serpentinen utcai körülmények között, és itt Kakucsringen a versenypályán. Itt a versenypályáról annyit beszéljünk, hogy gyakorlatilag semmi különbség nincs a három motor között. Egy tized másodpercen belül volt a köridőknek az átlaga mind a három motornál. Annak ellenére, hogy a Triumphon nem a legeslegjobb gumik vannak, a Ducatinak a motor karakterisztikája az nagyon kevés, ugye? Igen, te teljesítményben ő a leggyengébb, és mégis jól viselte itt a pályán. A legeslegjobb köridőt azt ezzel tudtam menni. Erik, neked mi volt a véleményed? Körülbelül összefoglaltál mindent, amit lehet. Jó, akkor mehetünk haza. Szerintem a kispályára a Ducatinak a viszonylag szűk, de annál jobban használt a nyomaték az ideális. A tripla az erőből hozta föl magát, mert a kanyarokban azért itt a gumicsúszkás miatt vesztett a Honda, meg olyan jól csinált mindent, ott a féket nem éreztem olyan atomvillanásnak, ott meg egy kicsit húpogott a futómű. De tulajdonképpen erre se lehet panasz. Azért az még sokat segített volna egy valódi összehasonlításba, hogyha nem féltem volna attól, hogy összetörök bármelyiket, meg az, hogyha ugyanolyan gumik vannak rajta. Tehát azért ez a teszt azért, mint általában a tesztek, azért sokban a gumiról szólt. Nem a motor teljesítmény, meg nem a saját határainkat, hanem a gumik határait csiszlatoltuk, legalábbis ez az én személyes benyomásom. Az, hogy csak egy tized másodperc volt a három motor között, és tökmerőben más a koncepció, az azért meglepő volt. Az volt a meglepő inkább ebbe az egy tizedbe, hogy érzésre szerintem ti is úgy voltatok, hogy tök mást éreztetek, mint a három motoron, és mégis a stopper azt hozta, hogy közel egyformák. Külön néztük, akkor volt, hogy 2-3 másodperc különbség azért volt a köridők között, de hogyha így átlagoltuk az egészet, akkor viszont tényleg egy tizeden belül volt mind a három. Igen. Személyes stílustól is függ, mert például nekem a legjobb időm a triplával volt, és ezt semmi nem indokolta. Úgyhogy ezt nehéz ezt megállapítani, de hogyha mondjuk a saját ideinket nézzük, és nem a motorokat egymáshoz, azok is elég homogének voltak. Szerintem azért nagyban benne van az, hogy fogadjuk el most azt a tényt, hogy mondjuk legyünk tapasztalt motorosok, ezt vállaljuk bátran, bárki bármit mond. Ez nagyon úgy néz ki, hogy mostában olyan motorokat gyártanak, hogy mondjuk egy ilyen kakus szintű pályán az a tudás, amivel rendelkezel, azt körülbelül pont ugyanazt fogod tudni előállítani. Tehát itt már szerintem a motorok most lényegesen jobbak, mint amilyenek mi vagyunk, azt próbáltam kihámozni ebből a dologból. A motorok azt tudják, amit kell, itt már az emberen nagyon sok múlik. Igen, meg a finomságokon, az összeszokáson, a gumin. Az a legfontosabb a gumi. Jó, hát köszönöm szépen, hogy eljöttetek, és akkor ennyi volt a naked tesztünk erre az évre.